éves február 3-ai előadásra fog sor kerülni. Nem egyedül fogok beszélni a február 3-áról, hanem engedjétek meg, hogy bemutassam Paksi Borbálát, a Corvinus Egyetem kutatócsoportjának vezetőjét, Schmidt Andreát és Arnold Petrát. Tegnap pedig meg is néztem az igében, hogy biztos legyek. Jó. Ők az idei február 3-hoz csatlakozva egy szerhasználattal kapcsolatos vizsgálatot csináltak itt Budapesten, amit egyszerűen csak drogkutatásnak szoktunk nevezni. Most megosztjuk ezt az előadást, tehát én most elkezdem a február 3-mal, és akkor át fogom adni a szót a Borinak, és akkor a Bori el fogja mondani ezt a drogdolgot. Ez azért érdekes, mert ilyen ismereteink szerint még nem volt. Egyáltalán nem volt hajléktalan kő, de legalábbis ilyen mélységben. Jó. Kezdhetjük? Akkor én megpróbálom ezt most kinyomni. Oké. Megint egy hosszú előadásra készültem, és megint nem lesz belőle semmi, hogy ezt elmondjam. Most mindjárt jó lesz, azaz. Van egy címe az előadásnak. Van, aki tudja, hogy mi az, van, aki nem tudja. Köszönöm. Csinálj egy szíves, hogy teljes képen. Viszonylag. Tudja valaki, hogy mi az a limány? Abba beszél. De akkor még néha nagyon hangos, és néha nagyon furcsa ez a... Na jó. Szóval tudja-e valaki, hogy mi az a limány? Nem, majd a végén vagy elmondom, vagy nem. Attól függ, hogy kialakul-e ebből az előadásból valami, vagy sem. Reméljük, hogy kialakul valami. Szóval, hogy ezeket most átlépjük. Itt vannak... Átlépjük, vagy nem lépjük el. Minél megnézzük. Itt van egy ilyen felvezetés, a tavalyi konferenciára utal vissza, ezek is bevezető. Lényegében arról van szó, hogy a tavalyi konferencia szövegét nagyon sokan kérték, tehát itt van nálam. Jó, a tavalyi előadás szövege. Ez az előadás, hogyha sikerül, akkor visszautal rá, ha nem sikerül, nem fog visszautalni rá. Van egy filmes kitérő, tavaly is volt filmes kitérő, átlépjük most, jó? Nem lesz, nem. Állítások vannak, ezeket is átlépjük. Azt tulajdonképpen 3 vagy 4 tábláról fogunk beszélni, de egyszerűen hosszú lenne, szóval ez most teljesen világos, hogy hosszú lenne. Ami 3 nagyon fontos dolog, amit észleltünk, és az az egésznek a lényege, ugye, hogy évről évre néztük ezeket a február 3-as adatsorokat, és tulajdonképpen az volt a legmeglepőbb, hogy nem volt semmi meglepő, tehát hogy minden ugyanaz volt évről évre, és az idei évben 3 nagyon jelentős változást észleltünk, és az egyik rögtön itten van, ami nagyon-nagyon érdekes. Ugye a Budapestnél lehet látni, hogy ott több év van, egész sok év van, mert ugye Budapesten régóta a február 3, a többi vidéki városban, amelyek ezen a diagramon megjelennek, ottan ugye csak 2 év van. Azt látjuk, hogy 13-ról gyakorlatilag ilyen 5%-ra esett vissza a jövedelem nélküliek aránya. Ez meglepő, mert a szociális munkások tapasztalata és egyéb az nem azt mutatja, hogy ennyire jobb lenne a helyzet, és igazából ami nagyon meglepő, az a 9 és 5%. Tehát, hogy 9-ről hirtelen 5%-ra esett vissza. Ezt boncolgatjuk tovább, jó? Gyorsan megyek tovább. Ezt megnéztem 1529 embernél, aki a 2 évben ugyanaz volt. Tehát csináltam egy olyan adatbázist, ami ugye be lehet azonosítani ezeket, aki ismeri a február 3-at, azt tudja, hogy be lehet azonosítani személyazonosító alapján az embereket, tehát egyszerűen leválogattam, beazonosítottam az embereket, hogy ki volt 2006-ban is, és 2007-ben is a kérdezettek között. Leválogattam őket, összetettem a 2 adatbázist, és megnéztem, hogy
hogy mi történt így személy szerint az emberekkel. Nagyon szép kis figurákat találtam az interneten, ezek itt be vannak oda vágva. Ami a lényeg, hogy ugye a felső két kis krumpli az a 2006, az alsó az a 2007. Azt lehet látni, hogy azok közül, akiknek jövedelme volt 2006-ban, 54-en vesztették el, és azoknak, akiknek nem volt jövedelmük, azok közül 138-an szereztek jövedelmet. Ez a lényege, tehát ez is ugyanazt mutatja, ami az előző tábla, tehát nem csalás, nem ámítás, tehát nem arról van szó, hogy itt annyira megváltozott a népesség, a kérdezett hajléktalanok között, hogy ez okozza a változást, hanem valóban azok között, akik ugyanazok, azok között is észlelhető ugyanez a típusú változás, tehát valóban a jövedelemmel rendelkezők aránya növekedett. Jó, a másik tulajdonképpen még döbbenetesebb változás, vagy az igazi döbbenetes változás, amire most még nincs is igazából kialakult magyarázatunk, az ezen a táblán látható. 2004-től csináltam meg a budapesti adatokat grafikonra. Ez, ha megcsináltam volna 1990-től még látványosabb lenne, ugyanis a 36% körülről indult a munkajövedelmekkel rendelkezők aránya, és az szépen évről évre nőtt, egészen 2006-ig, és nagyon örültünk mindig, hogy egyre több, akinek valamilyen fajta munkajövedelme van, és egyszer csak az idén azt tapasztaltuk, hogy ez ilyen dráma ilyen esett 44%-ra, és erre mindenféle magyarázatok lehetségesek. Én nem fárasztanálak most benneteket ezekkel a magyarázatokkal. Vannak triviálisabbnak és vannak összetettebb magyarázatok. Megpróbálnék erre az egészre, amit most majd mondunk, erre valamiféle magyarázattal vagy hipotézissel szolgálni. Itt most ennél a dolognál, ennél a munkánál nem ragadnék le, hanem mennék a harmadikra. Ez ugye az inaktív vitások növekedését, stb. Tehát ez a munkaképtelenségre vonatkozik. Ez annyira nem érdekes. Én szerintem elmennék a kapcsolatokra, és ez lesz az a harmadik, ami talán érdekes lehet, vagy biztosan érdekes. Ez azt mutatja, ugye, hogy a magányosan élők aránya csökken. Ez a csökkenés, ez tulajdonképpen nem egy új dolog, viszont a mértéke az nagyon új. Tehát nagyon-nagyon-nagyon látványosan csökken azoknak az aránya, vagy csökkent egy év alatt, akik magukat magányosnak mondták. Ez